Asszony, kedves képviselőtársaim! Orbán Viktortól vettem a háborús hasonlatot. Ő mostanában azt mondogatja, az ország háborút visel az államadóság ellen. Sajnos a tények azt mutatják, hogy önök inkább a bírák, a rendőrök, tűzoltók és más kiskeresetőek, köztük a pedagógusok, valamint a magyar szülők és gyerekek ellen háborúznak. De hogy a háborús hasonlatot meghagyjuk a miniszterelnök úrnak, beszéljünk inkább a forradalomról. A Fidesz-KDNP olyan, mint 16. Lajos. 16. Lajos király a Bastille 1789. július 14-én történt bevételének napján, a nagy francia forradalom napján, mielőtt nyugovóra tért volna, ezt írja naplójába, semmi. Semmi nem történt, ezt gondolta. Én viszont azt gondolom, hogy ez fontos anekdóta hatalmon lévők vakságáról. Tisztelt Ház! Nemrég ugyanitt beszéltem a szülők forradalmáról. Azóta jelentem, a szülőkhöz csatlakoztak a pedagógusok is. Bár a Fidesz-KDNP még mindig azt hiszi, hogy nem történt semmi. A szülők azt nehezményezik, hogy a fideszes önkormányzatok országszerte egyeztetés nélkül zárnak be, szerveznek át, adnak át egyházi fenntartásba iskolákat úgy, hogy éppen az érintettekkel, a gyerekekkel és a szüleikkel mulasztanak el konzultálni, és emellett törvények sorát szegik meg. Persze az iskola bezárások egy része bizonyos fokig érthető, hiszen az Orbán kormány újabb és újabb megszorításai következtében a kivéreztetett önkormányzatok már nem tudnak a korábban bevált keretfinanszírozás eszközéhez nyúlni. A lehet más a politika által felállítani javasolt nemzeti iskolamentő alap legfőbb célja épp ez lett volna, hogy segítséget nyújtson a finanszírozási nehézségekkel küzdő iskola fenntartó önkormányzatoknak, Képviselő urak, képviselőasszony azért állt meg, mert szeretné, hogyha a házban, akik a teremben tartózkodnak, hallgatnák a szavait és hagynák őt beszélni. Köszönöm szépen. Tehát a lehet más a politika által felállítani javasolt nemzeti iskolamentő alap legfőbb célja pont az lett volna, hogy segítséget nyújtson a finanszírozási nehézségekkel küzdő iskolákat fenntartó önkormányzatoknak, hogy pusztán anyagi okokból ne zárják be iskoláikat vagy kollégiumaikat. Ám önök tegnap még azt sem támogatták, hogy a parlament egyáltalán megvitathassa a javaslatot. Önök ugyanígy elengedik fülük mellett a harmadik rend követelését, mint tette azt 16. Lajos, az ismert eredménnyel, mert hogy a harmadik rend képviselte a nemzet 97%-át. Az Orbán kormány adópolitikájának köszönhetően a pedagógusok többsége lemondott reáljövedelmének egy részéről, korán sem önként, hogy a másik két rend gazdagodhasson. A bérkompenzáció nem ellensúlyozta a megvont béren kívüli juttatásokat, és mértékét különben is úgy határozták meg, hogy az inflációt egyáltalán nem vették számításba. Önök a gazdagoknak nyújtott adókedvezményt a pedagógusokkal és más kiskeresetőekkel fizettették meg, ami véleményünk szerint szégyen. A pedagógus életpályamodell a pénzügyminisztérium martalékává vált. Az immáron egy éve zajló Fidesz-KDNP viszály kárvallottai pedig az óvodapedagógusok, a tanárok és a tanítók. Na meg persze a gyerekek. A közoktatási törvénynek se híre, se hamva. Bár kétségtelen, a rombolás sikeres, bezárt iskolák, szétzilált háttérintézmények, függetlenségétől megfosztott OFI, a kontrollfunkciót betöltő szakmai kritika teljes kiiktatása, ellehetetlenetett alapítványi iskolák szegélyezik a pusztító narancssereg útját. Sajnos a kormánypártok alapvető matematikai képletekkel sincsenek tisztában. Megkönnyebbülten hátradőlnek, ha egy iskola egyházi fenntartásba kerül át, és elfeledkeznek arról, hogy az egyházi kiegészítő normatíva a büdzsé számára plusz teher. De ugyanígy az alapítványi iskolák ellehetetlenítésének terve még gazdasági szempontból is abszurd, hiszen az alapítványi iskolák fele annyi költségvetési támogatást kapnak, mint az egyházi vagy önkormányzati intézmények. Az érintett iskolákban dolgozók adója megközelíti az intézményekre utalt állami támogatás összegét, vagyis az állam számára lényegileg nullszaldós az alapítványi oktatás. Ehhez képest a bérkompenzáció teljes elmaradásával őket is fejbe kólintotta az Orbán kulcs, az alapítványi iskolában dolgozók többségének jelentősen csökkent a reáljövedelme. A pénzügyminisztérium mindig is megpróbálta maga diktálni az oktatáspolitikát, a mindenkori pénzügyminiszter mindig is sokalta az iskolákra költött pénzt, ez számunkra nem újdonság.
Ám az oktatási tárca az elmúlt 20 évben úgy, ahogy, de végül meg tudta védeni a pedagógusok és tanulók érdekeit. Az egy éve tartó kormányzás újdonsága az, hogy az oktatást, mint ágazatot leírták, a tárca nagyon gyenge, és ennek is köszönhető egyrészt az a pusztítás, amit a helyi kiskirályok végeznek, másrészt az az elkeseredés, amit a pedagógusokon láthatunk. Köszönöm a szót! Köszönöm szépen, képviselőasszony türelmét. 10 másodpercet rá hagytam a végére az előbbi közjáték miatt. Megkérdezem, hogy a kormány nevében államtitkárasszony, dr. Hoffmann Rózsa államtitkárasszony kíván válaszolni. Üljön csak 5 percben. Köszönöm, elnök úr. Tisztelt országgyűlés! Ha az oktatási ágazatot leírták volna, akkor most nem lennék itt, hogy válaszolja a képviselőtársam szavaira, amelyek azért sokkal tágabb kört öleltek fel, mint ami az oktatást érinti, én csak ezen gondolatokra szeretnék reagálni. Emberileg természetesen, tökéletesen megértem, mitől átérzem azoknak a szülőknek, gyerekeknek és pedagógusoknak a fájdalmát, akiknek valamilyen átszervezés következtében bezárják a volt iskolájuk kapuját. Nemrég fönt jártam a legmagasabb hegyünkben, Mátraszentlászlón, ahol az azóta már kihalt és romokba hullott pedagógus üdülő oldalán egy olyan táblát láttam, amelyre az volt kiírva, hogy itt iskola működött, 100 évvel ezelőtt még több mint 100 gyerek járt oda. Ma romokban van az egész épület, Mátraszentlászló faluban lakik körülbelül 40 ember, egyetlen egy gyermek se. Sajnos ilyen nagyon sok helyen az országunk sorsa, ezt az iskolát nyilvánvalóan jó 30-40 évvel ezelőtt nem lehetett megmenteni. Megértem, mondom a fájdalmát, azt viszont nem tudom osztani, hogy ez a helyzet nem tenné lehetővé, hogy a gyerekek továbbra is iskolába járhassanak. Ahol bezárnak egy városi iskolát, de a gyerekek a szomszédba járhatnak, ott azért, bár érzelmileg nehéz helyzet, azért ez nem tragédia, az állam teljesítette a kötelességét. Mindazonáltal azt nehezen tudom megérteni, hogy egy országgyűlési képviselő, aki pontosan tudja, hogy hogyan működik az oktatási rendszer, olyan intézkedéseket kér számon egy másik országgyűlési képviselőtől, pontosabban egy kormányzó párttól, amelyre a jelen törvényi lehetőségek között nincs módja. Hiszen, mint ezt már többször elmondtam az elmúlt hetekben, a most hatályos közoktatási törvény nem ad közvetlen beavatkozási lehetőséget az oktatásért felelős miniszternek iskola nyitás, alapítás, átszervezés vagy bezárás kérdésében. Ez kizárólag az önkormányzatoknak, mint fenntartóknak a hatásköre. Azon kívül tömeges iskola bezárásról vizionálni akkor, amikor még nem ismertek az adatok, enyhén szólva is korai. Mint ahogy korai és politikai túlzás, bár retorikailag kétségtelen, nagyon jól hangzik arról beszélni, hogy a Fidesz háborút indít a gyerekek, a szülők és pedagógusok ellen. Egyetlen egy gyereket nem zárt ki a Fidesz és a KDNP az iskolákból, és egyetlen egy pedagógust sem bántott, ugyanígy igaz ez a szülőkkel kapcsolatban. Mindazonáltal néhány adatot azért szeretnék elmondani, amely megint csak nem támasztja alá az ön által mondottakat. 2002 és 2003-as tanévben, tehát 8 évvel ezelőtt 3421 általános iskola működött. Ezzel szemben a 2010-es és 2011-es tanévben, amelynek az indulása még nem a Fidesz kormányzásához köthető, már csak 2294. Tehát 8 év alatt 1127-tel csökkent az iskolák száma. Mint mondtam, az idei adatok még nem ismertek, de mondok még egy adatot, amely némiképpen, de csak némiképpen megmagyarázza ezt a korábbi adatsort. Ez pedig a gyerekszámokról szól, 8 évvel ezelőtt 944.244 gyerek járt az általános iskolába, az idei tanév kezdetére 756.569, a gyerekszám csökkenése pedig 187.675. Ilyen létszámú, ilyen mértékű gyerekszám csökkenés esetén néhány iskola megszűnése sajnos, azt kell, hogy mondjam, hogy szükségszerű és törvényszerű, bármennyire is fájdalmas emberileg. Az önök kezdeményezése egyébként csak csepp lett volna a tengerbe. Ezt a cseppet mi magunk is
megadtuk, ugyanis ismert az a pályázatunk, amely a kisiskolák újraindítását szolgálta, és az is ismert, hiszen többször elmondtam itt a parlamentben, hogy a bajba jutott iskolákat egyedi kérések alapján a közeljövőben meg fogjuk tudni segíteni. Az önök által kezdeményezett iskolamentési alap egyébként körülbelül 10 iskola, 10 kisméretű iskola működésére lenne elegendő. A megoldás tehát nem ez, hanem az az új közoktatási törvény, amely nem halt el, csak még mindig dolgozunk rajta, amely állami kézbe fogja venni az iskolák finanszírozását, éppen azért, hogy megakadályozza azt, hogy bárhol be lehessen zárni, át lehessen szervezni a szülők vagy a tanári kar véleménye ellenére is iskolát. A megoldás tehát ez lesz, ezért nem tudtuk támogatni az önök kezdeményezését. Köszönöm. Ugyancsak napirend előtti felszólalásra jelentkezett Firtl Mátyás képviselő úr, Nemzeti Összetartozás Ojtozi Szoros címmel. Képviselő úr, a szó. Tessék, parancsoljon. Tisztelt elnök úr, tisztelt képviselőtársaim, tisztelt államtitkár úr! Hitünk megerősítésének, szellemi lelki feltöltekezésének több mint jelentékes tette, mert valóságos alkalma volt az idei csíksomlyói búcsún való részvételünk. A hittel megerősített nemzeti összetartozás erejét és örömét érezhettük meg százezrekkel együtt ott, az ott élőkkel és a világban szétszóródott valamennyi magyarral. Lépten nyomon szembesültünk azzal a megerősítéssel, amit az ott élőktől személyesen kaptok. Egyértelmű visszajelzést kaptunk arra, hogy a magyarság jövőjének, gyarapodásának egyetlen járható útja a nemzetegyesítés, annak a nemzeti összetartozásnak a megerősítése, amelynek és ahogyan útján elindítottuk a nemzetet. Jöjjenek minél többen, mondta egy jenőfalvi székely asszony. Jöjjenek minél többen és minél többször. A hitbéli megerősödésen túl határainkon kívül élő nemzettestvéreinkkel összekapcsolt történelmünk. A megmaradást segítik, összekovácsoló erőt és tartást adnak történelmi értékeink. Ezek a közös hagyományainkkal együtt újból erőt adnak ahhoz a nemzetépítő munkához, amelyet felvállaltunk, amelynek felelőssége kötelez. A határon kívül élő minden magyar sorsa elválaszthatatlan a mi sorsunktól. Erdélyben, a Székelyföldön, de az ezer éves határ keleti szélén lakók sorsának alakulása, küzdelmük visszaigazolja Robert Schuman, az Európai Unió szellemi atyát, aki szerint Európa vagy keresztény lesz, vagy nem lesz többé Európa. Kérem, engedjék meg, hogy egyetlen konkrét, kevésbé közismert példát említsek, úgy, mint Sopron országgyűlési képviselője. Az út alkalmával eljutottunk az Ojtozi Szorosba az ezer éves határig, oda, ahol 1917-ben, augusztus 8 és 12 között a magyar királyi Soproni 18-as honvéd gyalogezred magyar hazát védő hősies harcokban elveszítette tiszti állományának háromnegyedét és legénységének mintegy felét. Az ezredet Sopron városa Ojtosz hősei címmel tüntette ki, 5 arany, 175 nagyezüst, 322 kisezüst, 852 bronz vitézségére, és a város által adományozott díszkört bizonyította a helytállásuk elismerését. A gyalogezred emlékére 1918-ban már honvéd emlékművet állítottak az Ojtozi Szorosba, melyet 19-ben barbár kezek leromboltak. Ezt követően Sopronban elkészítették az eredeti szobor mását, melyet 1934. augusztus 5-én avattak fel, azon a helyen, amelyet ma Ojtozi Fasornak neveztek el. Tisztelt ház, emlékműveket, követ, az ércet le lehet rombolni, de a nemzetet több mint ezer éven át is megtartó Szent Istváni szándék és erő, mint a kereszténységnek és a magyarságnak a mai európai értelemben is közösséget formáló ereje az ércnél és a kőnél is maradandó. Mert a nemzet összetartozásának ereje nyilvánult meg abban, ahogy a soproniak elkészítették a 18. Soproni gyalogezred emlékműve honvéd alakjának hűmását, és azt 2007-ben felállították az Ojtozi Szorosban, ott, ahol az eredeti állt. Az ezer éves Magyarország legnyugatibb és legkeleti pontja között eltűnt a távolság, mert voltak, vannak és mindig lesznek olyanok, leszünk olyanok, akik az összetartozáson a hit, a történelmi múltunk közös értékei és hagyományaink tiszteletében munkálkodni fogunk. Az Ojtozi Szorosban, ezen a pünkösdön elhelyezett nemzetiszi szalagos koszorú, mint minden határon túli emlékműnél elhelyezett koszorú, annak a jele, hogy az erkölcs és a szellem erejével, a haza a nemzet szeretettel,
de legfőképpen cselekedettel, az ércnél és kőnél is maradandóbb kötőanyaggal erősíthetjük meg összetartozásunkat. A Sopron és Ojtosz közti fizikai távolságról a soproniak bebizonyították, hogy áthidalható. A leghűségesebb város Sopron példamutatása az ebben való hűséges kitartás szükségességét is üzeni. Sopron első díszpolgárát, Széchenyi Istvánt idézem. Tiszteld a múltat, hogy érthesd a jelent, és munkálkodhass a jövőn. Az idézett gondolat szellemében kérem képviselőtársaimat, tegyünk meg mindent annak érdekében, hogy a határon túl emlékműveink, emlékhelyeink olyan állapotban őrizzék meg a hazáért elesett hőseink emlékét, amely méltó áldozatukhoz. Ők a mi apáink, nagyapáink, őseink voltak, akik iránti tiszteletünk, így szolgálhatja a nemzetegyesítést, az összetartozást a közös jövőnk érdekében. Köszönöm megtisztelő figyelmüket! Kormány nevében Simicskó István államtitkár úr készül válaszolni, ugyancsak 5 percben. Köszönöm szépen a szót, elnök úr, tisztelt országgyűlés, tisztelt képviselő úr! Ahogyan ön idézte egy jenőfalvi székely asszonynak a gondolatait, amely úgy szólt, hogy jöjjenek minél többen és minél többször, ha jól írtam le. Én azt hiszem, hogy ez egy nagyon-nagyon fontos üzenet mindannyiunk számára. Ezt az üzenetet egyébként a magyar kormány megérezte, tudja, ismeri. Maga a miniszter úr is, Hende miniszter úr is részt vett a csíksomjai búcsún, sőt, a kereszténydemokrata néppárt frakciója is részt vett. Tehát ezt örömmel nyugtázhatjuk, hogy bizony-bizony az anyaországról sokan látogatnak el évről évre, és tesznek hitvallást a nemzeti összetartozás mellett. Fontos dolog ez, és nagyon fontos dolog, amiről ma itt beszélt Firtő Mátyás képviselő úr, aki nem csak jó lokálpatrióta soproniként a hűség városában, hanem a nemzeti ügyek elkötelezettje is. Köszönöm, hogy ezt a témát felvetette, hiszen a sok-sok gyakorlati kérdés mellett, amikor rohanó világban élünk, akkor fontos dolog az, hogy a lelkünket is erősítsük, hiszen nem tudjuk legyőzni az előttünk álló problémákat, hogyha nem erős hittel, erős meggyőződéssel, lelki erővel futunk ennek neki. Tehát minden ilyen kérdés, amely az emlékeinkről, a hőseinkről szól, amely a lelkünket erősíti, ezek fontosak, bármennyire is talán hihetetlen sok ember számára. A kormány elkötelezett a nemzetügyek mellett, hiszen a nemzeti együttműködés kormányáról beszélünk. Nagyon fontos lépése volt a kormánynak, és döntése volt itt az országgyűlésnek is, hogy az elsők között Trianont szerettük volna meghaladni, és pontosan a nemzeti összefogás jegyében törekedtünk arra, hogy kinyilvánítsuk azt a szándékunkat, hogy bizony-bizony lehetnek különböző békediktátorok, lehetnek igazságtalan béke döntések, mégis a magyar nemzet él, van, létezik, és létezni is fog az idők végezetéig. Ezért aztán a nemzeti összetartozás napjává nyilvánítottuk június 4-ét. Megadtuk az állampolgárság lehetőségét, a magyar állampolgárság lehetőségét a határon túli magyar nemzettársainknak. Szeretném elmondani képviselő úr fölvetésére, hogy az új honvédelmi kormányzat is kiemelt jelentőségű feladatnak tartja, hogy részt vállaljon a nemzeti együttműködés valamennyi szegmensében. Ezért aztán a konkrét kérdésére, az ojtozi hősökre válaszolva szeretném elmondani, hogy a hadisír gondozás kiemelt jelentőségű feladatunk. Ezt egyébként az új, most előttünk lévő honvédelmi törvény is tartalmazza. Új feladatként jelentkezik a magyar honvédség számára, és szeretnénk egy új törvényt is létrehozni, ez pedig a hősi sírok és emlékművek védelméről szóló törvény, amely jogszabályi garanciákat is ad arra, hogy bizony-bizony méltó módon emlékezzünk meg mindig hőseinkről, az áldozatokról, akik a nemzet ügye mellett letették a voksukat és életüket is adták ezért. Én azt hiszem, hogy amikor arról beszélünk jogosan, hogy hadat üzentünk az adósságnak, akkor fontos tudnunk, hogy nem csak pénzügyi gazdasági értelemben kell hadat üzennünk ennek. Van számos adósságunk, ennek az országgyűlésnek is. Lelki, szellemi, mentális értelemben is hadat kell viselnünk. Bizony-bizony le kell küzdenünk azokat az adósságokat, amelyeket az elmúlt évtizedek halmoztak föl előttünk.
Ezért az ilyen típusú felszólások, amelyek felhívják a figyelmünket arra, hogy bizony voltak történelmi időszakok, voltak történelmi korok, amikor magyar emberek, soproniak és mások kiálltak a haza becsületéért, védték a hazát mindenhol, életüket kockáztatták és áldozták a hazáért, ezért főhajtással tartozik a Magyar Országgyűlés, a mindenkori Magyar Országgyűlés ezen emberek előtt. Ezért aztán szeretném megköszönni ismételten és végezetül képviselő úrnak, hogy ezt a témát ma idehozta, hogy ezzel a napirend előttivel ma itt emlékezve a soproni hősökre, megerősödve lelkünkben tovább tudjuk folytatni a mai munkát és az előttünk álló feladatokat, és szeretném megjuttatni képviselő urat, hogy hűségesek leszünk Sopronhoz, az ojtozi hősök szelleméhez. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Következik szintén naprendelőti felszólásra Volner János képviselő úr, Jobbik. Adhat-e civil utasítást hivatásos rendőrnek címmel? Önné a szó, képviselő úr. Köszönöm szépen, elnök úr. Tisztelt államtitkár úr, a napirend előtti felszólalásom elején valamit leszeretnék szögezni. A Jobbik egy demokratikus párt, amely a demokráciát értéknek, védendő értéknek tekinti. Azonban látnunk kell azt is, hogy tekintettel arra, hogy a magyar demokrácia meglehetősen fiatal és fejletlen, ezért gyakorlatilag folyamatosan védelemre szorul. Az elmúlt 20 év ugyanis másról sem szólt, mint hogy alacsony politikai kultúrával rendelkező pártok váltották egymást a kormányzatban, és ezektől a pártoktól aztán a demokratikus berendezkedés hagyományainak megfelelően éppen az ellenzék igyekezett megóvni a demokráciát, igyekezett visszavágni azokat a kormányzati törekvéseket, amelyek a demokrácia szűkítésére, korlátozására irányultak a kormányzat részéről. Azt kell, hogy mondjam, ez egy természetes folyamat és egy természetes küzdelem, és föl kell, hogy hívjam arra is a figyelmet, hogy eljuthat a demokráciáért vívott küzdelemben egy párt oda, ahova önök is eljutottak az elmúlt kormányzati ciklusban. Önök eljutottak oda, hogy egyszer egészen radikális eszközhöz folyamodtak, a Fidesz kordon bontott a szocialisták kormányzása alatt. Megjegyzem egyébként nagyon helyesen, ha akkor a Jobbik országgyűlési párt lett volna, akkor mi is kimegyünk és kordon bontunk. Önök ezt megtették. Kimentek, a rendőrség által felállított kordonokat elbontották, aztán ezért későbbiek folyamán természetesen a Pesti Központi Kerületi Bíróság az akkori hatalom logikája szerint a fideszes képviselők ellen garázdaság és rendzavarás miatt eljárást indított, és ilyen módon gyakorlatilag törvény által fenyegette azokat a képviselőket, akik ebben a cselekményben részt vettek. Egyet azonban nem szabad elfelejteni. Akkor, amikor ezekre a cselekményekre sor kerül, hogy egy valóban jogtalanul kihelyezett kordon ellen protestál valaki, akkor én úgy gondolom, hogy egy maximálisan támogatandó társadalmi célt valósít meg. Közelmúltban azonban történt egy olyan dolog, ami hát bizony erősen arra az időszakra emlékeztet minket, amikor a szocialisták kormányoztak és a demokráciát rendszeresen visszanyomták Magyarországon, igyekeztek a demokráciát különböző módokon korlátozni. Ez pedig az volt, hogy május 20-án Torockai László, a Jobbik önkormányzati képviselője, állandó parlamenti belépőjének birtokában megkísérelt bejutni az országgyűlésbe. Aztán akkor, amikor szokás szerint a vendégeivel megérkezett, hogy megmutassa nekik az országgyűlés épületét, és hogy jobbikos képviselőkkel egyeztessen az M43-as autópálya szegediek számára történő fizetőssé tételének ügyében, akkor meglepetéssel tapasztalta azt, hogy amikor az állandó parlamenti belépőjével megkísérel bejutni a parlament biztonsági szolgálatán keresztül, akkor megállítják az őrök, majd azt mondják a Jobbik önkormányzati képviselőjének, hogy innentől fogva nem juthat be a parlamentbe, nincs belépési engedélye, mert Kövér László házelnök úr ezt visszavonta tőle. Természetesen Torockai László erősen elcsodálkozott ezen a kérdésen, hiszen hát a rendőrség a köztársasági őrezred számára milyen alapon ad utasítást jelenleg Kövér László? Meg szeretném kérdezni államtitkár urat, hogy mi volt ennek az eseménynek a háttere.
Én ismerem az erre vonatkozó beléptetési szabályokat, tisztában vagyok a létesítményvédelem alapelvével, ismerem az erre vonatkozó 96-os kormányrendelet szövegét, tehát azt kérem, hogy most ne egy jogi felvilágosítást kapjunk, hanem egészen konkrét választ arra, hogy milyen jogon vonják vissza valakitől az állandó parlamenti belépőjét, milyen jogon korlátozzák demokratikus jogainak gyakorlásában a Jobbik megválasztott önkormányzati képviselőjét, milyen jogon ad utasítás Kövér László a köztársasági őrezred állományának arra, hogy tagadják meg a beléptetést egy állandó parlamenti belépővel rendelkező személytől. Én arra vagyok kíváncsi, tisztelt államtitkár úr, hogy milyen módon van berendezve most a rendszer. A szocialisták idején ugyanis azt láttuk, hogy a rendőrség, a köztársasági őrezret kézi vezérléssel működik, állandóan kordonoztak a parlament körül annyira, hogy az eszre elrendelő rendőrtisztet Kordon Józsinak nevezte el a közvélemény, és saját kollégái is így hívták a háta mögött. Én kíváncsi vagyok arra, hogy most változott-e valami, változott-e az, hogy a politika kézi vezérléssel irányítja a rendőrséget. Én ugyanis jelenleg azt látom, hogy ha ez valóban így történt, és valóban Kövér László házelnök úr utasítására történt ez a korlátozó cselekmény, hogy nem engedik be a jobbikos képviselőt az országgyűlés épületébe, akkor bizony van okunk az aggodalomra, és van okunk félteni a demokráciát. Köszönöm szépen. Megkérdezem, hogy a kormány nevében kívánna valaki válaszolni ilyen Kontrát Károly államtitkár úr válaszadás lehetősége? Elnézést, államtitkár úr, hogy kérjem a képviselő urakat, hogy én önmagában csodálkozom azon, hogy államtitkár úr hallotta a napi rendelőti hozzászólást, nagyon nagy a háttérzaj, önök ezt kevésbé érzékelik lent, én is, amikor ott ülök, az kevésbé érzékelhető. A teremben egyébként szinte lehetetlen, aki akar figyelni, nem tudja a másik hangját hallani, és az önök államtitkára igyekszik egy fontos kérdésben válaszolni. Adják meg neki a lehetőséget, hogy hallja, és utána meg is adhassa a választ kérdésre. Most indul az óra természetesen. Köszönöm szépen, elnök úr, tisztelt elnök úr, tisztelt országgyűlés, tisztelt képviselő úr. Valóban teljes mértékben figyelemmel kísértem képviselő úr felszólalását, hiszen szeretnék választ adni, érdemi választ adni az ön által fölvetett kérdésre. Tisztelt képviselő úr, az országgyűlés házszabálya rendelkezik a ház működésének szabályairól. Ön kitűnően képzett képviselő, biztosan tudom, hogy ön ezeket a szabályokat ismeri, ezeket a szabályokat tanulmányozza. Ennek alapján ön is egyetért velem abban, amikor azt mondom, hogy az országgyűlés elnökének joga és kötelessége, hogy az országgyűlés működésének rendjéről, biztonságáról, ennek szabályairól rendelkezzen. Joga és kötelessége, hogy megtegye az országgyűlés működésének biztonsága érdekében szükséges intézkedéseket. Ennek a házszabályban biztosított jogába ért az országgyűlés elnöke, amikor az ön által kérdezett esetben így rendelkezett. A jelenleg hatályos szabályok szerint a házszabályt a parlament 4/5-ös többséggel fogadja el. Ezek a szabályok, a házszabályban megfogalmazott szabályok az országgyűlési képviselőkre is kötelezők, de kötelezők mindazokra, akik az országgyűlés épületébe belépnek. Úgy, ahogy mondta, az országgyűlés védelmét a köztársasági őrezred látja el. A köztársasági őrezred a rendőrségi törvényben meghatározott feladatokat hajtja végre. Ebben az esetben is, amit ön szóvá tett, az országgyűlés elnökének a rendelkezéseit, még egyszer mondom, ami a házszabályban biztosított jogai alapján hozott meg, hajtotta végre a köztársasági őrezret. Bízunk abban, hogy ezek a rendelkezések, mint ahogy az elmúlt idő tapasztalata is bizonyítják, megfelelően biztosítják a ház rendjét és biztonságát. Ami pedig az ön által szóba hozott személyt illeti, nyilvánvalóan érdemes figyelembe venni azt a tényt, hogy a fővárosi ítélőtábla jogerősen megállapította ítéletében, hogy a nevezett személy felelős a 2006. szeptemberi események kapcsán a Magyar Televízió székházában és a rendőrség eszközállományában okozott károkért. Az ítélet 10 millió forint kártérítésre kötelezte a nevezett személyt. Hozzátesszük, hogy a nevezett személy, ugye ahogy ön is mondta, többekkel szeretett volna az országgyűlésbe bejutni. A köztársasági őrezred személyi állománya ezen korlátozásra figyelemmel
a rendőrségi törvény rendelkezését szem előtt tartva az országház épületének biztonsága érdekében a ház elnökének rendelkezései szerint járt el. Rendelkezésük, intézkedésük jogszerű volt, panasszal a nevezett személy az eljáró rendőri szerv felé élhet. Köszönöm szépen! Szintén napirend előtti felszólásra jelentkezett Iváncsik Imre képviselő úr, a látszat egyeztetések után címmel. Öné a szó, képviselő úr, 5 percben. Köszönöm a szót, elnök úr. Tisztelt ház! A legutóbbi országgyűlési választás után abban bíztam, hogy ilyen többség birtokában